Igen, itt a baszik neki. Igen, ne beszélj. Csinálj rendet, anyuka. Csinálj, úgy, csinálj rendet. Jól van. Úgy, helyes, okos vagy, jól van. Csinálj rendet, Bogikám, csinálj rendet. Igen. Anyuka, csináljon rendet. Jó, na jó van, elég volt. Hagyjátok békén. Hagyjál anyádnak. Hagyjál anyádnak. Azaz. Jól, okos vagy, apagy. Te, Domina Femina. Hát kérlek, a nők győztek. Cipáld meg anyád. Cipáld meg az. Cipáld meg anyád. Cipáld meg. Persze, jól van, Bogikám.